Szia! Üdvözöllek a csatornán! Ahogy az előző videóban ígértem, egyesével bemutatom a modulok programozását. Ez az első videó, ez a vonatszám visszajelentő mező, németül Zugnummer Anzeige, 69250-es modulkód. Ennek a legegyszerűbb a programozása, ha minimalisták vagyunk, akkor egy értéket írunk, hogyha többet szeretnénk kihozni belőle, meg korrektek vagyunk, akkor 2 értéket. Meg kell adni, hogy mi a érzékelőnek a címe, illetve van egy modul address, a 0. LNCV érték, amiben be lehet írni, hogy a modulnak mi a címe. Ennek ott van jelentősége, hogy ugye ebből egy pultot akarunk építeni. Pultnál különböző mezőket lehet címezni, és amikor megvan a pult, akkor se kell szétszedni, hanem egyesével meg lehet címezni őket. Mivel itt viszonylag kevés dolgot kell csinálni, ezért az LNCV programozást is viszonylag részletesen bemutatom. Az Z21-hez van egy Maintenance Tool nevű eszköz, ami a konnekció után van egy Loconet nevű lehetőség, ahol meg kell adni, ugye ez a 69250 a modulnak a típusát, a modulnak a címét, és hogy melyik értékbe mit szeretnénk beírni. Hogyha nem tudjuk, hogy hol vagyunk, akkor a 65535 az egy ilyen joker kérdés, és akkor arra megmondja, hogy melyik típusú és milyen modul van csatlakoztatva. Most a programozóra, illetve erre a connection elemre egy darab modul van csatlakoztatva, tehát könnyű lesz kitalálni. 65535. Kiolvassuk, és azt mondja, hogy ez egy 69250-es típusú, és a modul address az 1. Az, hogy a érzékelőnek mi a címe, ezt egyrészt itt meg tudjuk nézni a leírásba, ahol van egy LNCV táblázat, van a nullás a modul address, és hogy említettem a 11-es, az az, ami megmutatja, hogy melyik érzékelőt kezeli. Tehát ki akarjuk nyomozni, hogy melyik foglaltságjelző, amelyik ezt jelzi vissza. Ezt az előző videóban is említettem, hogy van ez a monitor, amit én nagyon szeretek. Meg kéne tudnunk, hogy melyik érzékelő jön a vonatszám információ. Nyilván, amikor bekábeleztük, ezt pontosan tudjuk, de itt van a monitor, amit hogyha a vonatot lebillentem és visszabillentem, akkor lehet látni, hogy a 16-os érzékelő küldte, ugye a vonat address a 2-es, ez az, ami meg fog jelenni. Ha már ez van nyitva, akkor ezzel programozzunk, ezt becsukom. A Loconet Toolnál a gyári számok vannak felsorolva, valamiért a track control elemek kimaradtak, ezért a generáli fülbe föl lehet venni egy újabb elemet. Az itemeknél hozzáadunk a 69250-est, legyen 127 CV numberje, és ki lehet hozzá választani, ezt már előre elkészítettem, egy 115 pixel magas ikont, amitől fölismerjük, hogy ő egy 69250-es típusú elem. Ennél a programozónál ugye csak a objektum címbe tudom beírni a 65535-öt, itt már illik eltalálni, milyen típusú elemünk van. Ha csatlakozunk, akkor ő az 1-es, és most programozó módba került, ezért ki tudom olvasni az összes paraméterét, ez nagyon praktikus, és a címet is átírhatnám, de azt egy másik módszerrel fogjuk csinálni. A 11-es címre beírom ezt a 16-os értéket, amit az előbb találtunk, és hogyha ezt visszaírjuk, akkor már látszik is rajta a 2-es érték. Ennek a programozó felületnek a nagy előnye, hogy ugye itt egyszerre látszik az összes mező. Track Control Editorban be lehet állítani a LISI adresszeket, ami, hogyha erre a modulra kattintunk, akkor egy érték, ugye beállítjuk ezt a 16-ost,
és itt látszik, hogy ez a 6. sor 9. eleme. Van egy olyan lehetőségünk, hogy mi beolvassuk az LNCV fájlt, ami a a 609. címen van. Ilyenkor lehet látni, hogy ennek 16-os érték van az olvasómezőjébe, és hogy ez a címe, ezt is most kiírhatnánk, de egy másik módszert is szeretnék bemutatni, hogy a LNCV-ket hogy lehet írni. Ez pedig a Z21 Maintenance Tool. Most a legegyszerűbb, ugye még egyes cím maradt, ellenőrizésképpen megnézzük, hogy a 11-es címben mi van, igen, ott a 16-os van, és akkor átírjuk a nullás címét erre az előbb említett 609-re. Right. És most, hogyha visszaolvassunk mindent, akkor a 609-es cím van. Nézzük meg, hogy ez a mező valóban azt írja ki, amelyik vonat ott van. A 2-es vonatot azt elküldöm jó messzire. Akkor ugye meg fog szűnni a kijelzése. Igen, ez tökéletes. És az 1-es vonatcímmel fogunk ide beérkezni, és akkor lehet látni, hogy mindig az aktuális vonatnak a címét írja ki. És azt szeretnénk látni, hogy amikor megérkezik a mozdony, akkor az 1-es jelenik meg a kijelzőn. Ez a videó az LNCV programozásnak a lehetőségeit mutatta be, illetve azt, hogy a vonatszám mezőt milyen egyszerű programozni, megjelent az 1-es, meg kell mondani, hogy mi a modulcím, illetve visszajelentő érzékelőnek a címe. Köszönöm, hogy végignézted a videót. Ha tetszett, nyomj egy lájkot, iratkozz fel a csatornára. Ha nem tetszett, véleményed van, írj megjegyzést, fogok válaszolni, és nézd meg a többi videót. További jó vonatozást!